videózok. Hoppá! Ezt a fejkapást! Úristen! Gyere, lassan! Milyen fejkapás volt az életben? Viszi a szemét is. Lassan, lassan, lassan. Ez is vagy? Nem jó. Lassan, lassan. Megnézzük a tükörbe. Lassan. Ügyes vagy. Olyan ügyes vagy, Olé. Figyelj oda! Elképesztően ügyes vagy. De gyere ide, akkor adjak egy puszit, olyan ügyes vagy.